Jó estét kívánok Önöknek! Szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket a Berzsenyi Dániel könyvtár mondhatni szokásos évvége felé közelítő könyvbemutatóján. Böröczky Mihály újabb kötetét vehetjük a kezünkbe, és hallhatjuk annak tartalmát ma vendégei és barátai közreműködésével. Mindig nagy meglepetés, hogy mit tartom a Mihály a tarsójában, de minden alkalommal betartja az ígéretét. Megígéri a rendezvény végén, hogy egy év múlva újra találkozunk, és mindig tartja is az ígéretét. És hadd mondjam el Önöknek, hogy a Geszler Mária és Tóth Lívia kiállítás megnyitóján voltam a minap, és ott találkoztam két úrral, és mondták, hogy nagyon várják a Mihály újabb könyvét. És most már igen, egymásra is találtunk szemkontaktussal, úgyhogy ennek a könyvek megjelenésének a híre úgy látszik, hogy a verskedvelőket és Böröczky Mihály barátait arra szólítja, hogy jöjjenek el a könyvtárba. Nagyon szépen köszönöm elsősorban Mihálynak és Önöknek is, hogy ezt megteszik minden alkalommal, létrejön a találkozás. Most pedig dr. Láng Gusztáv professzor úr fog segíteni minket abban, hogy ez a találkozás létrejöhessen. Az ő feladata lesz a mai estét vezetni és bemutatni a további közreműködőket. Szép estét, élménygazdag perceket kívánok Önöknek. Köszönöm szépen! Kérünk egy kis zenét. Az osztogat nem színűvel. Mindjárt oldjuk a hangulatot. Kicsit felhívjuk egymást, szeretnénk kérni segítségüket, hiszen nagyon, nagyon egyszerű és nagyon szép a refrén. Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak. Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak. Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen, Isten úgyse bánja, ember úgyse szánja. Darabig maradnék, sokat is maradnék, dolgom végeztével, soha se elégszer, igaz szerelemért, békességeiért, ennek a világnak, annak a világnak, mindent odaadnék, ingyen odaadnék. De ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak. Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak. Próbáljuk meg bátran. Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak. Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak. Kedves közönség, a taps egyaránt szólt az előadónak és a kórusnak is, amelyet figyelemmel követtem. Nem tudtam, hogy azon kívül, hogy Böröczky Mihály költő bemutatására vállalkozom, még karnagyként is szerepelhettem volna, nagyon akarok. De én mindenkelőtt engedjék meg, hogy üdvözöljem azt a kis csapatot, amely a mai műsorról
gondoskodik mindnyájunk számára. Első helyen természetesen Böröczky Mihályt, a Irkalapok című kötet új verses könyv szerzőjét. Továbbá Kovács Miklósné Gasztonyi Zsuzsát, aki a versekhez illusztrációkat készített, és aki, tudtam, a címlapot is tervezte. Igen. Böröczkyné Kis Judit, a kötet szerkesztője, Büki Boglárka versmondó, és Zsapka Attila, itt az van, hogy felvidéki énekmondó, de gondolom az énekmondó a lényeg, és az, hogy felvidéki, az csak a jobb ismerettség jegyében van megjegyezve. Nekem tisztán továbbá, hogy röviden bemutassam Böröczky Mihály új kötetét, miután itt ebből a kötetből 21 néhány költemény el fog hangzani, részben versmondásként, részben pedig énekként, dalként, nem tudom, hogy nevezzük ezt, tehát muzsikával együtt. Én a versekről külön-külön, a versekhez külön-külön magyarázatot fűzni nem tartanám szerencsésnek. Mindig Csida Jenőnek az a sora jut eszembe, a Miért borultak le az angyalok violáról című ciklus epilógusából, hogy írtam, amit írtam, a versem nem magyaráz. A Pegazus, mint tudjuk, egy szárnyas paripa, a költő azon lovagol, a magyarázat pedig mindig földön botorkál, és ehhez képest esetlen. Én általános jellemzésként azt szeretném leszögezni, és ez már Böröczky Mihály korábbi verseivel kapcsolatban is felöttött bennem, hogy Böröczky Mihály versei a hétköznap költészetét képviseli. Ez így talán nem tűnik dicséretnek, de félre ne értsenek, nem hétköznapi költészetről van szó, hanem annak épp az ellenkezőjéről. Amit hétköznapinak érzünk, amellett elmegyünk, anélkül, hogy értéket vagy fontosságot tulajdonítanánk meg. Mintha felhúnyt szemmel járnunk életünk útján. Böröczky Mihály verséből megtudhatjuk, hogy érdemes ezen az úton nyitott szemmel haladni, mert számos, nem zajos, nem szenvedélyes, de szilárd és megbízható örömforrást találhatunk ez út mentében. Egyik ilyen örömforrás a természet. A szó eredet értelmében leíró, természetbemutató verseket nem igen találunk a kötetben, de bőven olyan költeményeket, melyeknek lírai alanya ráréved a természet egy-egy mindenki által látható, gyakori, tehát ugyancsak hétköznapi jelenségére. És mintha olvasna belőle, megértve a készséget, a természetben rejlő készséget a folytatásra és újrakezdésre, a bölcs tudomású lételét az elmúlásnak, a létezés magában való szépségében történő gyönyörködés. Böröczky Mihály verseinek visszatérő témája, sőt nem is témája, hanem alapvető magatartás formája az emlékezés. Éppen tegnap egy művelt társaságban idéztük egy bölcs írónak azt az állítását, hogy ha összeadjuk életünk valóban boldog pillanatait, akkor azok összege alig teszi ki létidőnk 2-3%. Lehet, sőt szerintem valószínű, hogy az igaz is. Csak hogy az embernek minden más élőlénnyel szemben van egy olyan képessége, amely megváltja a hosszantartó boldogtalanságtól. És ez az emlékezés. A titok csak abban áll, hogy múltunk jó vagy rossz, boldog vagy szomorú pillanataira emlékszünk vissza. Ha az előbbiekre, akkor az örömteli pillanatok újraélhetővé, és ezzel meghosszabbíthatóvá lesznek, és boldogságunk százalékaránya jelentősen növekedik. Szabó Lőrinc egy éppen erről szóló versének elmondatával egy napóra feliratát választotta, mely így szól, csak a derű óráit számol. Ez világos, hiszen napsugás nélkül napóra nem mutatja az időt, a borús órákról egyszerűen nem vesz tudomást. Ez Böröczky Mihály emlékező költészetének jeligéje is lehetne, mely minden olvasója számára szolgálhat tanulságos.
Mindenről bővebben szólnak majd a versek. Délutánunk műsorát természetesen a szerző állította össze, és az 4 nagy fejezetre osztotta. Az első 2 az életfilozófia és a gyerekkori emlékek címet viseli. Az itt elhangzott jellemzése elsősorban ezekre vonatkozik. De már is felteszem a kérdést ezt a szerzőnek, hogy egyetért-e ezzel a jellemzéssel, vagy van-e hozzáfűzni valója. Ha igen, kérem tegye meg a versek elhangzása előtt. A harmadik ciklus a társfontossága címet viseli. Szerelmes versek magyarázatára kívülállóként nem vállalkozom, de egy ciklussal kapcsolatban is felteszem a kérdést, hogy van-e olyan bevezető megjegyzése a szerzőnek, mert fontosan tart tudományos. Az utolsó rövid fejezet ételeknél receptként szolgálnak címen következik. Ezzel kapcsolatban megjegyezném, hogyha egy kezdő háziasszony versekből szeretné megtanulni a dödöla vagy a krumplileves készítését, alig hanem tévúton jár. De aki az egyszerű ízek örömét akarja megidézni, egy megidézést megtanulni, annak biztatóan ajánlom ezt a kulináris vizát is. És ezzel át is adnám a szót Bölcki. Köszönöm szépen. És akkor, ahogy Láng Gusztáv mondta, megpróbálni rátérni azokra a ciklusokra, amiről itt említést tett. Címadó versről talán annyit, hogy miért is a birkalapok ennek a könyvnek a címe. Én általában a verseimet ilyen A4-es papírokra írom, hol egyet, hol többet, hol keresztbe, hol hosszába, ahol éppen hely van. Hát ez az egyik oldala. A másik oldala pedig, hogy a gyerekkori élményeim, egyáltalán az élményeim, olyanok, mint egy írka. És amikor arról beszélek, tehát azokból beszélek valamiről, akkor olyan, mintha az írkából kitépnék vagy kivennék egy lapot. Hát innen az írkalapok, és elmondanám ezért a címadó verset is, írkalapok. Az Isten kedvel, hogyha rám igazított a ceruzán, és reménykedve itt hagyott több milliárd papírlapot. És én nyugton kikeresgetem, hogy melyik ért a nyelvemen. Az üres papír kihívás. Hogy olyat írjak, ami más. Amitől lélegzett terem az A4-es végtelenem. Hol minden betűn szóközön túl mondatokba költözöm. És meg lehet, hogy én leszek, egy messzi szóm az éketek. Tovább megyünk. Beszélt Láng Gusztáv a tájról alkotott verseiből. Ezt a versemet tavaly novemberben írtam, idén is november van. Hát idén került a kötetbe. November. A dombhajlatban megtorpan a pára, ahogy az idő csomót köt magára. Már csak a konok fagyba mártott gazhajt, a vízfalt alatt lyukat rejt az aszfalt, sok lélegző még nem lehet menedékre. Az ég sem vált már jó kezében kékre, a hűs szél pálló kévéket nyalából, a frissen szántott termő derekából. Az ághegyekről lenyújtózva csöpnyi, a köd a lassú fák fölé özönli. A november is kedvet kap magához. A világ hozzákezd a változáshoz, a látóhatár deres fagyba rémül, és egy másik Isten háborúzni készül. Aztán, amihez kommentár nem nagyon fűznék, hanem inkább csak felemelem, botba fogódzó. Ha visszafelé kellene szaladnom, és minden percről számot kéne adnom, hogy mi marad, és mi az, mi odavészett, már én se raknám össze az egészet. A rossz krumpliként kell héjában maradnom, és várni, mint a puskában a patron, mit lőszerré egy kontár hevenyészet, és ráébredni, nincs éles lövészet. Bár végül mindegy, mifélére nőttem, valamit biztos kihagytak belőlem. A jobb kezem már fogódzik a botba, bár elakad a grádicson a lépten, de dalba fogok akkor is, ha éppen az Isten hasgat pengő darabokra.
És hogy folytassuk ezt a világot, szeretném átadni a versek előadását Bükki bemutatását Bükki Boglárkának. Előadás. Ha tévedtem is, minek hoznám szóba? Mi megesett, a sohasem volt próba. Az időrácsán nem húzgálnak ráspolyt, így amit éltem, minden adás volt. Csak fát köt gyökér annyira magához, mint lélegzet a szívzakatoláshoz. A kihagyottat nem pótolja mégsem a holnap helyrehozom tévedése. A bajok jönnek, mennek egyre másra, meg erőm sincs már semmi haragvásra. Mi elmaradt, az elmarad egészen, mi félbe van, a sohasem lesz készen. Mégis tűnődöm, merre az az ablak, hol látódik, ahogyan összeraknak, és nézhetem az ismeretlen szépet, hogy ringatják a fűszálak a rétet. Taktika. Ha világom kell kibővítenem, hát történjen meg a világterem. És hagyjam, hogy a körbe emberek a napjaimba keveredjenek. Hogy mindünk útját merje ki a szó, és csöndünk legyen kitapintható. Hogy megnyújthassam, ami hátra van, a többiekhez lélegzem magam, és mint szemberéseket a léghúzat, úgy fedem fel a jeltelen utat. Hol fénybe mártott végtelenben nő az Isten margából csorgó idő, és még minden elem összenő velem, én kacarászok mengyelejelen. Parancsolat. Nagy zsákba bújik fázni a hideg, csupasz ujjakkal nyújtóznak a fák. A napfény ráérősen érzi meg, hogy ellondosták zöld lombozatát. Az emberek se kérdezik, minek jár össze-vissza annyi nagy kabát, pedig csupán az Isten didereg, míg kék bolygója vackaiba lát. Nem érdekes, itt minden változik. A kőtáblákról se áradozik a dobbant szív, hisz mást kering a vér. A tél mégis egész nap dolgozik, és megizzad, átfázik, hogy itt a reggel fáj, tüskézze a dél. Attila barátom egy megzenésített verse következik. Címe Fogódzó. Azt tudtam, hogy langyos lesz a bor, ha mesztél lábam dalon. Csak azt tudtam, hogy könnyű záporok, suttya után majd újra fény ragyog. Csak azt tudtam, hogy várom annyalat, a sárga ízű szalmaszálakat. Csak azt tudtam, hogy gyönyörű a nap, ahogy vágtál, vágjon álmacsak. Csak azt tudtam, hogy mindenben hiszek, s nem lesz vége soha semminek. Csak azt nem tudtam, akit szítelek, még mindig ugyanaz a kisgyerek. Csak azt tudtam, hogy langyos lesz a por, ha mesztél lábam dalon. Csak azt tudtam, hogy könnyű záporok, suttya után majd újra fény ragyog. Csak azt tudtam, hogy várom annyalat, a sárga ízű szalmaszálakat. Csak azt tudtam, hogy gyönyörű a nap, ahogy ha vágtál, látjon állva csak. A következő ciklus a gyerekkor emléke. Nem szólnék én semmit előtte, csak véletlenül tegnap beszélgettünk Misivel, és azt akkor árulta el, hogy ő rendszeresen feljegyzi, ha eszébe jut valami a gyerekkorával kapcsolatban, emlékfoszlány, apró esemény, és ezekből néha vers lesz, néha nem lesz vers, de a lényeg az, hogy egy ilyen állandó
gyerekkori emléknyomozó rekesz van a tudatában, és nyilván ebből táplálkoznak az itt elhangzó költemények is. Igaz. Abból az írkában megmondtam, ez is egy írkalap. A versnek az a címe, hogy Két asszonynapi tojások. Talán az idősebbek tudják, hogy faluhelyen ismerős volt, hogy a nagyasszony meg a kisasszony, ugye a Szűz Mária mennybe menetele, meg a Szűz Mária születése közötti időszakot értettük ez alatt, ez tartott augusztus 15. szeptember 8-ig, ha jól emlékezem, akkor a falusi hagyomány szerint a tyúkok által az időben tolt tojások nem romlottak meg. Azt mondják, hogy ez igaz, nem igaz, járja, nem járja, de én bizony úgy emlékszem, hogy édesanyám is, meg aztán utána néztem, hogy bizony sok, az nem volt hűtőszekrény, kell tudni, tehát nem tudtunk a mai technikának megfelelően helyet adni a tojásoknak, bizony ezek a tojások elálltak. Hogy miért nem tudom. Ez is eszembe jutott, és íme egy írta. Két asszonynapi tojások. A nagy egészről alig tudtunk félig. A tyúkok ma is kárálva regélik, hogy virradattal, mikor a fény táncolt, a napba öltözött asszony világol. Hogy így volt vagy nem írja a strófa. Nem nézett senki értőn a tyúkóba, de szeptember 8 után napra kedve lecsöldesült a tojásrakók kedve. Bár nem hittek a kósza szélbeszédnek, a tyúkok mégis kerülték a fészket. De ami összegyűlt a két nap közbe, és karácsonyig tették el hűvösbe, az baj se, kó se, romolás se érte. Az ember nem szánt időt rá, hogy értse, a túléléshez szállt jussa, meg nagyanyjának nagyanyja is tudta. Én akkor tájt a semmibe fogóztam, de ezt a titkot összebámulóztam, mert fenyőnapig sárga szünet támadt, és vége lett a tojásrántotttának. A következő írkalapon, annak az a címe Krumpli füllesztő. Aki falusi gyerek volt, az tudta, hogy a sok állat volt egy-egy falusi udvarban, disznó, tehenek, és a krumpli füllesztő egy nagy 100-120 literes, talán még nagyobb füst volt, le lehetett zárni, mint ma a kuptát, és nagyon gyorsan földben, meg a mosléknak való. Igen ám, de a parasztember hamar rájött, hogy ha már a gőz így megterem, akkor használható ez másra is, többek között pálinka főzésre, és nálunk bizony faluszerte, hát főzték, és eszembe jutott, és megírtam. Krumpli füllesztő. Egy furcsa üst volt, zárható tetővel, egy szeleppel, a gőzle billenővel, nagy rondaság. Nem holmi okosan szép, de bőrgyomrában gyorsan főtt a moslék. Ám kiderült, hogy mámorít a pokla. Csak gazda rögvest szeszfőzésre fogta. Igaz való, csak félig látta egyszer, de pár nap múlt és bírta szerkezettel. Én figyelőztem lesve, szájon tátva, mint csöpög jókedva viseltes tálba. Nagy utat járt egy kacskarindós csőben, majd szétpárálódott a levegőben. Az ember lelke nem félte, hogy tiltják, hisz faluszerte főzték is, meg itták. A gyöngyözős víz utat vájt a szónak. Nagy híre ment a csöpögtetett jónak, s a finánc jött-ment. Föltúrta a házat, de körbeszóltak, s ártót nem találtak. Ma már szabad, a szeszfőzdét sem őrzik, az örömöt nagy rézüstökben főzik, de akkor törvényt szegni győzelem volt, és pálinkától képült el a mennybolt. Büki Boglárka. Dunyha. Dunyha. Hadd mondjak annyit hozzá, hogy nem tudom, ki tudja még mi a dunyha, ma már kaplannal takarózunk. Az bizony tollal bélhet, bolyhos, aranyos, csodálatos kis takaró volt, gyerekkoromból. Egy éjszakányi lanymeleget rejtett. Pont annyi toll volt benne, amennyi kellett. Egy egész mesevilág megfért abban a fölén igazított éjdarabban. Az angint anyám varta dalba szépen a leggyönyörűbb zingervarrógépen.
és a gonddal fosztott finom libatollak az álmuk lassú őrzői voltak. Majd jött a reggel, és ágy fölé kúpozva ő lett a szoba őre és fogja. Már kincse volt a spórolós világnak, a hosszú térbe mégis belefáradt, és hogy szusszanásnyit nyújtózhasson végre, kiaggatták a deszkakerítésre. Jó napfény színta, friss szél körbefúgta, hogy lélegzőben fogjon majd az újba. És mikor az angol pattogósra száradt, az ágyon anyám püfölt rajt még párat. És úgy óvta álmom, óvta ébredésem, hogy ma is itt van minden szívverésben. És egy roppant fura dologról mond most a Boglárka verset. Én nagyon utáltam, nekem volt patentharisnyám, fúj. És annyira rossz volt, hogy eszembe jutott, és ez is egy írkalap. Patentharisnya. Bordás harisnya, rettenetes barna. A szára megnyújt harmonika fajta. Hogy tűrjem, anyám kérte áldott szóval, majd rám próbált a harisnyatartóval. Én prüszköltem a bátorítás mellett, de lányos volt, és az Istennek se kellett. Hát gumival pörgettem, megszorítva, s fél combig ért a gyűrt patentharisnya. És vastag volt, és csúnya, kellemetlen, elpisladozva leste a gyerekszem. Hisz tornaórán körbe combon látszott a piros nyom, amit a gumi vágott. Hát gyűlöltem, és szívemből utáltam, valami szebb és jobb dologra vágytam. De hónapokig tekeredett értem, és őrizett a pamut melegében. Már észrevétlen, csöndben tette dolgát, a viseléstől megkoptak a bordák. De óvott őszben, fehér légtű fagyban, és szakadozottan is szakadatlan. Megint a gyerekkoromból egy emlék. A mi falunkban én nem emlékszem arra, hogy volt-e szemét egyáltalán. Már micsoda nagy dolog, hogy fizetni kell mindenét, meg szelektív személygyűjtés. Nekem eszembe jutott egy gyerekkorom, és íme megint egy írkalap, szemételbánás. Az én falumban se kanász, se pásztor nem tudott még a szemételbánásról. Az emberek se azon tanakodtak ki, hogyan, miként lát a nagy dolognak. Az régen sem járt, annyiféle mű volt, és a dologtevés roppant egyszerű volt. De szemetet még véletlen se láttam. Eltűnhettek az ősi körforgásban. A maradékot nem érhette rossz vég. A krumplihéját megette a moslék. A kenyérhézba áztatott szerencsét a nagyra vágyó tyúkok csipegették. A csirkecsontját öreg kutya rágta. A morzsát, torzsát sikót tűzhely lángja. És aminek már hibázott a lelke, a korgott gyomrú kanédom lenyelte. És estfelé, mint írásra a bölcsnek, nagy éhe lett a moslékos vödörnek. A kenyeret az üregkéssel szelték, s a kukkát még a vének sem ismerték. A papírzacskó sem volt műanyagból, a parcellákat nem szántott a traktor. Még nem járt újság. Reklámot sem értek az utánozhatatlan józanésznek. Olyan szerettel voltunk a világnak, hol kukkás autókat sose láttak. A nap szoktatott minket ősi rendre, mert pont időben kelt föl reggelente. A vadgesztenyék az én gyerekkoromban játék volt a érett vadgesztenyéket próbálni haigálni. Ma már tudjuk, hogy valamiféle gyógyszer is készülhet belőle. Az én gyerekkoromban haszontalan növénynek számított, ám már szép volt. Vadgesztenyék. Átfoghatatlan terebéllyel álltak, de szerettem a vadgesztenyefákat. Kis kölökként nem izgatott virága, de öreg szemem fültjét visszalátja. Mint gyerekkorom. Most is olyan szép még a zöld közé belógó friss fehérség. És telt a nyár. Semmit se tudtam róla. Nem volt a dűlőutak porfogója, de őszidő, mikor már szelek jártak, az egyre bőrébben fázó határnak megemberült, és termését potyogva a hullongáló levelekre dobta. S mert csilló fényét Isten is akarta, zöld tüskés gömbjén átszakadt a barna. Még nem táplálta tudomány a lelket, az áldott termés senkinek se kellett. Hát kézbe kapva
történhetett bármi, jó volt a falut körbehajigálni. De nagy estéken sorba raktuk, áttüzdelőztük, mesévé faragtuk, s ha lámpafényben rálobbant az este, megbillenült a vadgesztenyék teste. S én most is azt az élő álmot látom, a gyufaszállal átszúrt figurákon. Szájharmonikákról fog egy verset mondani Büki Boglárka. Talán emlékeznek rá, gyerekkorunkban a fésűre tettük a selyepapírt is. Hát ebből az élményből, meg az én apám nagyon jól tudott igazi szájharmonikát, néha versenyeztünk, ebből a vers. Szájharmonikák. Az egész dolgot valahogy kilestem. A fésűt zizgőpapírba tekertem, s a telt kettőst a számhoz igazítva dalt tudoráztam a feszes papírra. Vagy staniol volt épp így közrefogva, és ugyanúgy veszettül, húzva, vonva a ritmus úgy szaladgált szét az arcon, hogy öröme és lungja is kitartson. A nagyvilágot semmi baj nem érte, csak átszaladt a házunkon a béke. Végül apám jött, igazi darabbal, nagy derűvel és öreg pillanattal, a hangszerét vígfáradt marka fogta, átmelengetve tolta balra, jobbra, és én leselődtem mennyi daldarabban a boldogságra pördült kézdarabban, mi hol kinyílik, hol bezárult szorosra, míg ujjai közt átsúszott a kontra. Eleltűnöttem, mi maradt belőle? Az emlék, meg a tüdőm levegője, az én fésüm, meg apám muzsikája, és a megőrizett pillanat csodája. Másik gyerekkori verset mondana el a Boglárka. Én gyerekkoromban, amikor az akác virágzott, hát bizony az csodakincs volt, ettük. És nagyon finom, mély ízű volt, nem tudom ki evett gyerekkorában. Akác virágot, hát erről szól a vers. Akácvirág. Gyönyörű volt, amikor megvirágzott, a fürtöságok himbálták a táncot. Én ámulózva lestem az akácfát, és rágtam, faltam édesült virágát. A különös íz belette a nyelvem, a gyűjtögető méranyt sem figyeltem. Ők zizző zajban pötről pötre ültek, a mézcsinálás nálam egyszerűbb lett. A gyerekkorom csordultig volt töltött, bírt számolatlan jó ízű gyümölcsön. Az egész falu életkertnek látszott, és én itt kóstoltam át a nagyvilágot. A madárfügybe itt sűrült a mámor, a levegőben lengő illatártól. Most ugyanúgy vár csodára a nappal, bár bölcsebb lettem minden új tavasszal. Az ágakon még az a régi fény ül, s az idő barna urka kifehérül. És záróképként Attila énekelne el a faluvilágról egy olyan verset, ami már nagyon régóta elment édesapámmal kapcsolatos. A gyerek szemen sose látott gondot, és senki sem volt, aki nekem rontott. A dűlő utak lábikráiban az ujjam elérte a vadgalambot, s az ágak közül lehoztam a lombot, de nem mondták az út végén mi van. Bár jó apám megjárta a frontot, már tudta, mit soha ki nem mondott, sáros az a dűlő út, fiam. Bár jó
aki nem mondott, hogy sáros az a hűlő út, fiam, hogy sáros az a hűlő út, fiam. A társ fontossága. Hát a társ fontossága, sokat gondolkodtam, nem gondolkodtam, eszembe jutott egyszer, hogy úgy hívjuk a társat, párom, nem párom, úgy hívjuk a feleségem. És én arra gondoltam, mi lenne, úgy hívnák, hogy egészségem. Tehát tulajdonképpen a társ annyira hozzánk tartozik, és annyira fontos számunkra, hogy megtanuljuk egymást. Valahol eltanulunk egymást olyan dolgokat, hogy szinte egyformák is leszünk valahol. Én legalábbis így érzem. Ebből a világból szeretnék elmondani 3 rövidke verset, ebben van, ha jól nézem, 3 szonet. Ez itt 3 szonet. Óvkodó. A házamon te vagy az ablak. Te nézelődsz, én bepillantlak. És úgy ügyelek az élődésre, hogy beszökhess a szíverékbe. Az ujjaim rám simogatnak. Ha fázol, lázaimba kaplak. És hogy a vaszkod baj ne érje, úgy foglak, mint a szelek széle. Egyébként minden megy magától. Az ölmezőből ide látszol, pedig még vastag hót akarja. De ígéret vagy, mint a jászol. Ki meleget át milliárdszor, ha Isten egyszer úgy akarja. A 90-es évek közepén jártam a feleségemmel Párizsba. Szegények voltunk, pénztelenek, de sikerült elmenni, és nagyon boldogok, és ebből maradt ez a kis szonet. Jutkával a Szentmint, ja igen, egyetlen vágyam volt, hogy nem 3 vágyam volt, de igazság szerint, hogy megkeressem a Szent Mihály útját, aztán a Notre Dame-ot, meg járkálhassak a Szajna partján. Hát mind a 3, sőt több is sikerült, de a vers így maradt meg bennem, hogy Jutkával a Szent Mihály útján. Jaj, csórok voltunk, édes Istenem, de könnyűek és írtó boldogok. Egy utca volt a világegyetem, és fontos lett 100 semmiképp dolog. Nagy lépteivel vitt a szerelem, és örökbe fogadtuk a napot. Egy álmot kaptunk végérvényesen, és a Luxemburg kertben egy vénpadot. Egy tucat óránk szolgálója lett a salátával, hússal tett bagett, és még Szajnán táncos kedvet fodrozott, megbámulóztunk 100 földkent helyet. Nem sötét lett, csak beéjjeledett, és az örökmécses Párizs ragyogott. Amikor meg verset írtam, nem is írok verset, írok. Aztán, ha éppen vers vagy annak hiszem, vagy gondolják mások, akkor legyen az kézirat. Úgy rögdösöl, mint szón az ékezet. Te nyitod, zárod meg értelmemet, és kezem fogod, amíg betűt ír. Még szerelmetes nem lesz a papír. Majd rám öleled, amit képzelek. Pont úgy, ahogy a madár lépre megy. Még szólna, szállna, szusszanni se bír, s a verdesséstől szélre száll a hír. Én rögdösök az újnyi ágakon, te fészket raksz a papírosomon, és kézírásom összenő veled. Az összes sorom hozzád álmodom, mert úgy szépíted vénülő korom, mint fecskeszárnyú édes ékezet. Egy könnyű dallal zárná ezt a ciklust Attila. Szívamborítás a címe. Újra, ha kékel az ég, daltól a hangos a rég, napszíli fácsa alatt nyílnak a fénysugarak, pattan a rigy, hova nő, zöld örökös csoda ő,
Pattan a rigyfa szírom, lágy keze álmaimon, nézi az utcai nép, hajlataim, ami szép, távoli színkoszorú, s oly gyönyörű szomorú, újra a kéke az ég, daltól a hangos a rég, napszínű fátyla alatt nyílnak a fénysugarak, pattan a rügyhova nő, zöld örökös csoda ő, pattan a rügyfa szírom, lágy keze álmaimon. Akkor jöjjenek a receptek, Krükiből előadásában. Vagy a receptek ízei, talán mindenki által ismert krumplileves. Az íze olyan volt, mint a vasárnap, de parancsolt az öreg nagykanának, sok hagyma kellett hozzá vágva szelve, egy vénfazékas parhentre terelve, csöpp disznózsír, hogy elős is teregjen, egy fakanála megfáradt kezekben, és kockára aprózott büszke krumpli, a nagy tányér, mit nem tudtunk megunni, kis paprika, az összefőtt légőze, a nyeldeklés, hogy éhünk megelőzze, a fal mellé szorított csöpnyi asztal, és 4 évszak az állandó tavasszal. A jó kedv, ami tűz nélkül is lángolt, meg az, hogy égigérő vacsoránk volt. S míg falatoztam fölgyorsult evéssel, nagy örömömtől boldog lett az étel. És egy olyan étel, amit kedve leszünk, akár önmagába, akár mondjuk szarvaspörkölt mellé, ez a vasidödölle. Öreg krumpli kell hozzá, hámozottan. Sok szel darab és sós víz, ami lobban. A tártfazékban lappadók gerezdje és főzőlé, hogy éppen csak befedje, majd időt hagyni, míg puhára nem fő, pont annyit, amit rászánt a teremtő. Majd erős, mégis óvatos erővel megtáncoltatjuk a krumplitörővel. És amikor már sima az egésze, miért lisztet citálunk a tetejére? S hogy különcködésüket is legyőzzük, a kettőt lassú tüzön összefőzzük. Ott vallanak egymásnak nagy szerelmet, s szétválaszthatatlanul egybe kelnek. Majd addig hagyjuk nászukat örülni, míg nem kezdenek pihenősre ülni. S a hagyma jön, friss zsíron megpirítva, az új házasok tányérra lapítva, és mintha már is harapnánk falatját, úgy simogatjuk föléje a hagymát. És megnyugodva kanarozzuk végre a kizsírozott a tepsi fenekére, a sütő ügyel szított melegére, úgy pirítja, hogy semmi baj ne érje, aztán az íz, a tejföl, meg az éhen rákészülődik, talpig dödörlében. Ez egyik legegyszerűbb magyar ételünkből a lecsóról is írtam valamit. Igen. Azt hittem, hogy itt jól laktam. Szóval lecsó. Szelt vörös hagyma, 1-2 markos fejnyi, maraszt szalonna, jó tucat szeletnyi, majd alá deszka, azon fölkockázva, és száraz kolbász, bőre karikázva. Friss paradicsom, roppanós pirosra, a búvott napfény kanalakra osztva, új paprika a hálálkodó kertből, egy öreg lábas tűz a rászórt kedvből, majd ősi sorrend, s az íz összelángol az illatoktól részeg fakanáltól, a várakozás nyeldekelő vágya, s a merítés, míg sort a sorra járja, majd szelettenyér, gőzölögjön a tányér, a kéz a száj, míg kényszerűen ráér, még hálálkodnának a nagyvilágnak, de már a mártós ujjak neki látnak, és úgy fogy el a mennyekbéli étel, hogy ebből enni nem lehet elégszer. Ez már a vacsora időt jelzi. Kérem Böröcki Mihályt, hogy a záró verset adja elő. Igen. Hát ne csak együnk, hanem együnk is.
Hát tudnék olyat is, de most éppen egy olyan záróverset, ami hát eszébe jut mindenkinek, aki él, meg lélegzetet vesz, annál is inkább, mert sajnos szomorú dolog érintett tegnap. Egyik nagyon jó barátom halt meg. De ezt a verset nem neki írtam, de ami eszembe jutott, azt utána még engedelmükkel elmondanám. A záróvers J.K. szél. Ez rólam szól. Mi marad a végén? Csak egy marék morzsa. És az üres J.K. Bár más kezet vonja, én ülök a szélén, és én bámulok félénken a csillagokba. És amit a barátomnak írtam, úgy hívták a barátomat, hogy dr. Beszteri György. Jó barátom volt, sokan ismerték. És bejelentés nélkül elment. Összeesett az utcán, meg csak a hírt hallottam. Függöny. Úgy mentek el, mint fecskevillanás a halálosra kékült őszegény. És nem ér véget az őrült zuhanás, csak leszakad a szárnyakról a fény. Köszönöm szépen! Tisztem az elköszönés, de mielőtt búcsút vennénk egymástól, szeretném Böröszki Mihály nevében is megköszönni a közönségnek a kedves figyelmet és a kedves türelmet. Szeretném a közönség nevében megköszönni Böröszki Mihálynak ezt a rendkívül tartalmas és szép estét. És mielőtt záró akkordként, a szó szoros értelmében záró akkordként Attila előadná a Bugócska című dalt, még szeretnék bekonferálni egy versmondót, akit elfelejtettem az elején bemutatni, de most megteszem. Úgy hívják, hogy Sárika. Tessék! Köszönöm egy verset. Böröszki Mihály karácsonyváró. Adventi várakozás, való és álmodozás. Gyertyaláng fenyő öröm, jégszínmok fagyott rögöm. Zöld ünnep zuzmara ág, csengettyű hang, ami lágy. Lépés mi hóba merül, áldott szó decemberül. És mikor a csönd megterem, gyönyörű lesz a jelen. Akkor téged is érhet meglepetézni. Keresem, mint egy mennyet, hová bújtottad lelkemet, alul se, fönn se, kint se benn, de mindenhonnan megteremt, valahol ott lehet talán. Kezed terített asztalán, kenyér, a bor, meg az, ami, akkora csönd, hogy hallani. Keresem, mint egy mennyet, hová bújtottad lelkemet, alul se, fönn se, kint se bent, mindenhonnan megteremt, valahol ott lehet talán. Kezed terített asztalán, kenyér, a bor, meg az, ami, akkora csönd, hogy hallani. Keresem, mint egy menhelyet, hová bújtottad lelkemet, alul se, fönn se, kint se bent, de mindenhonnan megteremt, valahol ott lehet talán. Kezed terített asztalán, kenyér, a bor, meg az, ami, akkora csönd, hogy hallani. Keresem, mint egy menhelyet, hová
alul, se fönn, se kint, se benn, de mindenhonnan megteremt, valahol ott lehet talán. Kezed terített asztalán, kenyér, a bor, meg az, ami akkora csönd, hogy hallani, keresem, mint egy menhelyet. Hová nyújtatta lelkemet. Aki ezek után egy kis pogácsára is vágyik, és egy korty borra vagy üdítőre, az itt az előcsarnokban mindezt megtalálja. Menjenek békére!